reggel ide kipakolok a szekrény tetejéről, aztán nekiállok dolgozni. Van úgy 3-4 napig ki sem megyek a lakásból, ha úgy elkap a hév. Akkor kávézgatok, kinézek az ablakon, jönnek, mennek az emberek, megnézem őket. Hallok valami kiabálást, akkor egyből rezdülök, tévé szól, aztán festegetek. Aztán képek meg gyűlnek, hát érdekes, amiket festek, látod. Azért vannak a képeimen figurális dolgok, mert én igazából történeteket mesélnék el a képeken, amik megtörténtek velem, amiket kigondolok. Engem az emberek érdekelnek igazából a legjobban. Faluban, ahol éltem a 8. osztályig, ott szinte mindenkinek tehenei voltak. A réten fociztunk, de én már figyeltem a füveket, a fákat, ha találtam valami érdekes ágat, azt levágtam, abból valami szobrot készítettem. Mindenféle régi vasat összegyűjtöttem, ami leesett a szekerekről, vagy ilyen kovácsol dolog. Minden ilyen dolog érdekelt, amit az ember kézzel készít. Én szerintem ugye a szobraim is valami talált fából készülnek, vagy éppen valami régiségből összeapplikálom, de képeim is zsúfoltak. Édesapámtól örökölhettem igazából, de azt sem mondhatom, mert édesanyám kézi munkákat vart állandóan, minden szabad idejében hímzett, horgolt, csapkát, pulóvert. Hát édesapám az megzenész volt, cimbalmos, bőgős, hegedűs, közben lópatkoló kovács, a templomba kántor volt, innen valahonnan, innen eredeztetem ezt a művészeti vénámat. Feleségemmel csináljuk ezt a galériát, főleg kortárs képzőművészet bemutatása. A célunk az volt, hogy egy kiállítást tudjunk megrendezni itt a galériában. Erre jött létre ez a lenti kis pince helyiség, amivel bővíteni tudtuk az üzletet. Ennek volt az első vendége a Tóth József festőművész úr, akit nagy örömmel, én előtte nem ismertem a Jóskát, a Jóska dolgait, és egy közös barátunk mutatott be neki, és egy számomra egy új világ, amit ő képvisel, nem is tudom megmondani, egy picit szürreális, egy picit tehát egy különlegesség, és úgy gondoltam, hogy ezt be kell mutatnom a közönségnek. Thank you.
rengeteg kiállításom volt, hazai, külföldi. Egyszer egy óriási szerencsém volt Hollandiában, ott 4 képet megvásároltak tőlem. Hát az volt a legnagyobb élményem. Aztán a kaposvári 50 éves kiállításom, ahol több mint 100 képet állítottam ki. Ez a mostani kiállítás, ez talán a legnívósabb, vagy hát úgy itt voltam a legjobban megagyusztálva itt a Safiéknál. Szép a terem, szépen kilettek rakva a képek, szakember csinálta a kiállítást, ez nagyon, nagyon is köszönöm nekik. Ilyenkor, amikor már kész a kép nagyjából, akkor már csak hozom föl a színeket, amiket ugye a világosabb színek jönnek előre, és akkor szépen ezeket az értékeket meghagyva, ilyen kitakarásos, amikor már megvan a kép, akkor azt már csak érzésem szerint, ahogy kialakítom, többször átfestem, rengetegszer, megnézem, kirakom ide őket, és hát soha nem tudom befejezni a képet. Vagy lehet, mert befejezni nem lehet, én szerintem. Egyszerűen szerintem nem is tudok profin rajzolni, hanem inkább viccelni tudok ezzel is, hogy valahogy vidám legyen, arra törekszem, de még azt sem mondhatom igazán, mert inkább valami meg szomorú. Azt mondják, ezt a képet ne rakjuk ki, mert nagyon szomorú, van pont a kiállításomon a szomorú vasárnap. Hát az én nem érzem, amikor festem, hogy szomorú vagyok, de lehet, hogy valahogy belül, hogyha szomorú kép készül, akkor lehet, hogy valami van bennem is, valami szomorúság, hiszen hozzátartozik az élethez, de én akaratból nem festek szomorú képet. Van olyan, hogy mondjuk egy kompozíció nem tetszik, nagyon a szélén van, nem nincsenek együtt az alakok, nem nincs téma, nem tudom összehozni ezt ezzel, akkor van, amikor elvágok egy képet, azt mondom, hogy megkeresek egy olyan pozíciót, és nem sajnálom elvágni, és akkor ez mondjuk itt lehet, hogy 3 kép tulajdonképpen, de hát ez szinte, ha összejönnek a dolgok, ha tud egy történetté válni, így a kezem alatt, akkor sikerült. Ha nem, akkor elvágom, vagy pedig használom majd valamire. Egyszer egy kiállításomon kérdezte egy kisgyerek, hogy bácsi, miért van annyi cici a képeimen? Mondtam neki, mert nem tudok cici nélkül élni. Ez igaz volt, Fehérváron. De hát azért nem olyan sok cici van a képen. Meg ez már azért olyan állapotban van, hogy már ez már volt kiállítva ez a kép. Én is, amikor megnézem a saját kiállításomat, akkor sok mindenre rájövök, mert itt annyi kép van itt, hogy nem mindegyiket látom meg. Egymás mögött vannak. Nagyon jó egy kiállítás, mert akkor az ember egy kicsit meg is nyugszik, hogy főleg, ha tetszik az embereknek, az nagyon jó.
néha egy-egy valaki úgy hiányzik, hogy hol van az a kép, tudod, amin azon a zöld ruhás nő van. Sok ilyen kép van. Szerintem én mindegyiket tudom, hogy melyiken mi van. Amikor összekerültünk, akkor nagyon sokáig üres volt a fal, aztán egyszer csak tele lett, mindig kérdezte, hogy felteheti-e. Aztán egyszer csak tele lett itt mindennel. Olyan, mint hogyha ezek már lakóink lennének, ezek az alakok.